mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. János 3.16. Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit Szegvárd adventi koszorújánál. Advent 4. vasárnapja következik, amely egybeesik a Szentestével. A 4. gyertyát gyújtjuk meg, a szeretet gyertyáját, amelyre készültünk, amelyre vártunk. Az ige testélet és közöttünk lakott. A szeretet testet öltött és megváltoztatta a világot. Ezt reméltük, és reméljük ma is. Megváltozik a világ. Az ember azonban ember marad. Gondoljunk bele, a mai naptól kezdve mindenféle konfliktus, problémát, nézeteltérést, ami a világban van, csak szeretettel szabad megoldani. Csak a szeretetet használhatom fegyvernek, ez alapján kell a politikusoknak tárgyalni, a gazdasági versenytárgyalásoknak ez lenne az alapja. Ha bemegyek a bankba, a szeretet vezeti a bankárt és a hitelért folyamodót, az iskolában a tanárt és a gyermeket, a kórházban az orvost és a beteget, a világban a szegényt és a gazdagot. Nem ezer paragrafusos törvény, nem előírások és szabályok, amelyeken csak a kiskaput keressük, és nem is a pénz és a hatalom, csupán a szeretet. Tudom, ez utópia. Balgaság azt gondolni, hogy képesek vagyunk megváltoztatni a világot, és képesek vagyunk megváltozni. De nézzünk magunkba, és gondoljuk végig a napjaink. Esett már meg, hogy inkább elfordítottad a fejed, csak ne kelljen egy ismerősnek köszönni. Vagy apróságért belekötöttél családtagba, barátba, munkatársba, vagy idegenbe. Vagy felcsattantál, vagy türelmetlen voltál, vagy valami bagatell, vagy kreált okból haragszol. Egy mosoly, egy adag türelem, az akarat, hogy elfogadóbb és megbocsátóbb legyek, és ne a hibát, csak az embert nézem, aki ugyanúgy ki van éhezve egy jó szóra ebben a felgyorsult és minden megmondó világban, ahol elveszik tőlünk, hogy mi a magunk tapasztalatából ismerjük meg egymást. A karácsony ünnepe azért jön el ciklikusan évről évre, újra meg újra, mert lehetőséget ad átgondolni hittel, mit jelent a valódi szeretet. Reményt ad, hogy bennünk is képes megszületni. És ha megszület, megismerhetjük a valódi örömöt, amit nem a kapott és szerzett tárgyak, hanem a szívbe költözött szeretet okozhat. Most ezért megmarad a hit, a remény, a szeretet, e három. Ezek közül pedig legnagyobb a szeretet. A 4. gyertya meggyújtása előtt megkérném Szabó Tibor Györgyöt, Szegvár polgármesterét, mondja el ünnepi köszöntőjét. Kedves ünnepi szívvel megjelent szegváriak, kedves vendégek! Karácsonyi készülődés, a várakozás ünnepi és reményteli perceiben köszöntöm Önöket az idei szegvári adventi rendezvény sorozat zárása alkalmából. Ebben a csodálatos időszakban, amikor községünket ünnepi díszek borítják, és az otthonokat a gyertyafény is melegíti, együtt érezhetjük a karácsonyi varázs erejét. Az adventi időszak gyertyagyújtásai egyúttal az összefogás és a remény jelképei is, melyekkel ünnepi lelkülettel készültünk a karácsonyra. Nem sokára megszólal a karácsonyi csengő, amelynek hangja a család, a békesség és a szeretetet melegét hozza közelebb hozzá. Talán mindannyiunk lelkében él még egy gyermekkori karácsonyi emlék, ahogyan áhítattal álltunk a feldíszített fenyő előtt. Jézust vártuk, aki csengő szavával hozta el nekünk a boldogságot, a megváltást és a békét. Szentestén szálljunk egy kicsit magunkba, a rohanó zajos világ helyett válasszuk a csöndet, a meghittséget. Az ünnep hangulatában figyeljünk a másik emberre, és gondoljunk arra, hogy mit nyújthatnának szeretteinknek azok, akik fontosak a számunkra. Ez a mi legemberibb értékünk. Nem az a fontos, hogy minél drágább ajándékokat vásároljunk szeretteinknek. Gondolkodjunk el azon, hogy Jézus Krisztus nem egy palotában, hanem egy betlehemi istállóban született.
nem egy csodás bölcsőben, hanem egy jászolba fektettünk. Az a tény, hogy változik a világ, nem jelenti azt, hogy a hitünket és az ebbenségünket is elhagyhatjuk. Lelkünk szimbolikus karácsonyfájának csúcsán a betlehemi csillag ragyogjon, és a karácsonyfa alá ne csak az ajándékokat helyezzük el, hanem szívünk szétáldó szeretetét is. Ahol harmónia, béke, szeretet van, ott meghitt, bensőséges kapcsolatra épülő családot lehet teremteni, amely érzelmi, lelki összetartozást élményt. Úgy érzem, csak így tudjuk az otthon melegét valósággá megélhetővé tenni, ami végigkíséri egész életünket, és mindig megadja számunkra a megújulás lehetőségét. A karácsony az összetartozás jeles ünnepe is. Segít nekünk abban, hogy elhelyezzük magunkat ezen a bolygón, megtaláljuk a helyünket, átérezzük, nem hiába érkeztünk erre a világra, komoly feladat vár rá. Szent Péter szerint áldott, aki erre a világra született. Én úgy folytatnám, áldott akkor igazán az ember, ha tudja, mi a feladata, jól végzi azt, és munkájával segíteni képes másokat. Mert bizony most, hogy ünnepelünk, számtalan embertársunk hánykolódik, betegségek, gondok sanyargatják, és nem lehet azokkal, akikkel legjobban szeretne. Gondolnunk kell azokra, akik ezekben a pillanatokban nem jut ajándékra, otthonra, családra, szeretetre, és csak vágyakozva gondolnak egy meghitt karácsonyra. Gondoljunk az idős emberekre, és azokra, akik egyedül élnek, és senki nem nyit rájuk ajtót. Éljünk úgy, ahogy Jézus tanította, hogy szeretettel kell viseltetnünk embertársunk iránt, hogy életünkben nincs helye a haragnak és a gyűlöletnek. Ebben a különleges időszakban gondoljunk azokra, akiknek a támogatására, szeretetre és segítségre a legnagyobb szükségük van. Hagyjuk, hogy a karácsony üzenete, Jézus születése emlékeztessen bennünket arra, hogy az egymás iránti szeretet és megértés mindennél fontosabb. Kívánom, karácsonyi áhítatott bensőséges érzést töltse el bennünket az ünnep idején. Most szeretném kifejezni köszönetemet mindazoknak, akik az év során segítettek, támogattak és összefogtak egy-egy közös ügyet. Azok munkáját is szeretném megköszönni, akik az első pillanattól fogva időt, energiát nem sajnálva kapcsolódtak be a szervezési munkákba, részt vettek az előkészületekbe, segítették a rendezvénysorozat küldülékeny lebonyolítását. Köszönöm a segítséget azoknak, akik részt vettek az adventi koszorú és betlehemi jászol elkészítésében és a fényfüzérek felrakásában. Évek óta felajánlásból készül el az adventi koszorú, köszönjük, hogy fenyőfájékat a falu közösségének ajánlották fel. Köszönöm a plébános úrnak, az intézményvezető asszonyoknak ünnepi gondolatait, melyek napokra meghatározták hangulatunkat, felkészítettek bennünket a karácsonyra. Bemutatott műsorokat próbák hosszú sora előzte meg. Köszönjük a csoportvezetőt, a pedagógusok, a szereplők munkáját. Minden vasárnap az otthonokban sült sütemények várták az ide látogatókat. Köszönjük a felajánlásokat. A forró tea, forró ador elkészítése, felszolgálás is nagyon sok munkával járt hétről hétre. Hálásak vagyunk az alapanyagok felajánlásáért és a kitartó munkáért. Köszönjük a szervező munkát és a megvalósítást az első hagyományteremtő traktoros felvonulás résztvevőinek. Ne feledkezzünk meg a hangosításról, a zenék biztosításáról sem, valamint a tudósítók, fotósok munkájáról, melynek következtében otthonunkban is átérhettük az ünnep varázsát. Köszönöm a lakosságnak, a civil szervezeteknek, a vállalkozóknak, a különböző társadalmi munkában nyújtott segítséget és aktív részvételt. Természetesen köszönöm a képviselők és bizottsági tagok hatékony összehangolt munkáját is. Köszönöm továbbá a családomnak, a barátaimnak és minden munkatársamnak, hogy 2023 évben is támogatták minket abban, hogy tehettük a dolgunkat a község további fejlődésére. Hiszem, hogy az elkövetkező 2024-es esztendőben is az összefogás, az együttgondolkodás fogja jellemezni Szegvár lakóinak minden napjait. Kívánom, hogy az elkövetkező esztendőben is az összefogás, a kimért, észszerű gondolkodás, az egymás iránti tisztelet és alázat jellemezze hétköznapjainkat. Beszédem végén azt kívánom mindannyiunknak, hogy ne veszítsük szem elől a karácsony elmúlásával se a fényt, a betlehemi csillagot. Őrizzük meg magunknak minél többet az ünnepből,
Vigyünk magunkkal a karácsony fényeit, építkezzünk évezredes értékeiből hétköznapokban is. Szeretetteljes, kegyelemben gazdag, áldott ünnepet kívánok minden kedves szeglári lakosnak. Kívánok sok-sok türelmet, nyugalmat, tiszta szívet, szeretteik körében eltöltött meghitt karácsonyi ünnepeket. Kívánok olyan ünnepet, amely kizökkent bennünket a mindennapokból. Olyan együttléteket, amelyeket a szív és a lélek irányít. Olyan kocintásokat, amelyek az egymás melletti kitartást erősítik. Remélem az idei karácsonyon mindenki megveri azt, amit keres, amit hétközben elveszített. Áldott ünnepet mindenki! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Most, hogy Szenteste egyre közeledik, az emberek szíve jósággal megtelik. Gondoljunk hát mi is Jézusra, aki szeretetet hozott a világra. Volt egyszer egy kicsi város, magas hegyekkel határos. Názáret volt annak neve, egy szelíd szűz lakott benne. Mária, mert így nevezték, imával tölt, reggelt, estét. Amikor Isten elérkezettnek látta az időt, hogy terve valóra váljon, így szólt. Ahogy pirkad az éghatár, s felhőn átsut a napsugár, úgy ragyogjon át az emberek szívébe az én szent örömöm. Segítek az embereken, emberré teszem gyermeken. Hol vagy hű segítőm, Gabriel? Szólítottál, Istenem! Íme útra küldelek a földre. Mondd meg, Uram, mit tegyek? Lelke tiszta, hófehér, hozzá senki föl nem ér. Emberek közt mása nincs, élte, félte, drága kincs. Földnek, égnek csillaga, Názáretben Mária. Íme hozzá küldelek, vigyél neki üzenetet. Vidd a nagy hírt, Gabriel. Amint mondod, úgy teszek. Mikor Máriához az Isten angyala Názáret városba az égből leszálla, hiszen imádságban Gábriel találna ékes köszöntéssel a szűzhöz így szóla. Égnek, földnek csillaga, üdvözlégy, ó Mária! Hozzád hasonló senki sincs, élted, félted, drága kincs. Üdvözleted mit jelent? Rád tekintett Istened, örömhírt hozott te neked. A Messiás a földre lép, Isten jő az emberért, édesanyja, ím te légy. Nagy vagy, jó vagy, Istenem! Kisfiad lesz az Urunk, Istenünk és a királyunk. Amikor majd kebleden, kicsi szíve megpihent, halkan, szelíd szóval suttogott, édes Jézuson. Miképpen történik ez, hiszen férfit nem ismerek? A Szentlélek ereje által valósul meg mindez. Íme, az Úrnak szolgáló leánya, legyen nekem a te igéd szerint. Múlóban az éjszaka, felcsendül az Úr szava. Mire vártok századok, fiam szíve feldobom. Tervem kész, s megengedem, a többi múljék emberen. Betlehembe szülje még Mária a gyermeket, egyengesse tervemet a császári rendelet. Ez időben Augustus császár népszámlálást rendelt el az egész földkerekségen. József Dávid családjából származott, ezért elindult Betlehembe, hogy feljegyeztesse magát feleségével, Máriával. Thank you.
Végre! Itt van Betlehem! Megérkeztünk Józsefen! Karácsonynak éjszakáján kopogtatnak minden portán, de a város tel is tele, szegényeknek nincsen helye. Nagyon kérem, jó uram, ha egy kis szíve van, engedjen be egy éjjelre, ha nem lennénk a terhére. Hogy gondolja, jó uram? Késő este felzavar? Nincs itt szállás, menjen el! Mit tegyek, Mária? Próbálkozzunk máshol! Fogadj be bennünket egy éjszakára! Menjetek utatokra! Az én házam már megtelt. De várjatok csak! Itt egy pásztor, az hátha tud segíteni. Van egy barlangistáló valahol, hogyha egy kicsit gyalogoltok, a város szélén bal felől, ne féljetek senkitől! József és Mária mindent úgy talált, ahogyan a pásztor mondta. Mária megszülte egyszülött fiát, pólyába takarta és jászolba fektette. Ez alatt a mezőn csodás dolgok történtek. Milyen szép az ég volt! A szemben ragyognak a csillagok! Istenünk, köszönjük neked ezt a csillagos éjszakát! Aludjatok, pásztortársak, lágyan, csendesen! Álom szárnyán a lélek száll, és kinyílik a csillagos meg. Kire vártunk 4000 éve, küld el nekünk Istenünk megváltónkat a földre. Az bizony jó lenne, ha mi azt megélnénk. Én bíz, hogy meglássam, mérföldeket menünk. A pásztorok nyugovóra tértek. Egyszerre leszállott hozzájuk több angyal, és nagy fényesség lett körülöttük. Sohasem reméltem. Láttátok az angyalokat? Én még az éneküket is hallottam. Azt mondták, megszületett a megváltó Betlehemben. Jászolban fekszik. Nézzétek csak fenn az égen, most gyújt ki egy csillag éppen. Tű, de fényes, hogy integet. Menjünk, ez majd elvedet. A pásztorok elsiettek megkeresni a kisdedet. Tiszta szemük hogy ragyog? Elmennek a pásztorok. Betlehemi istállóban szalmán fekszik ágy helyett, s szenderedj egy kisgyerek. Pólyával betakarja, énekével elringatja, édesanyja Mária. Pásztorok, pásztorok, körben leszel,
megérkeznek a pásztorok, megpillantják Máriát, karján édes kisfiát. Üdvözlégy, kis messiás, életünk reménye! Először köszönt a pásztorok hű népe! Köszönjük, hogy eljöttél megváltani a világ! Üdvözlünk, nagy király, világ megváltója! Kis báránykát hoztam, vedd szívesen tőlem! A világ minden kincsénél, drágább vagy te nékem! Tiéd a kerek sajt, kicsi Jézus, nézd meg! A legszebb, a legfrissebb! Én ezt hoztam néked! Szorgos kis méhecskék gyűjtötték-e vézet. Kis Jézus, fogadd el tőlem! Édes kis Jézuskám, én a legkisebbik vagyok. Semmim sincsen, de szeretlek nagyon. Fogadd el Jézuskám, szerető szívemet, érted dobog mindig, ameddig csak élek. Kedves jó pásztorok, köszönjük ajándékaitokat. Az újszülött kisded vezesse utatokat. Ó Istenem, köszönöm, hogy megérhettem ezt a napot. De arról idegenek jönnek. Kik azok? És honnan jöhetnek? Közben napkelet felől három király. Gáspár elől, aztán Menyhér, s Boldizsár ajándékkal indul már, hogy megkeressék a zsidók újszülött királyát. Hosszú útjuk során a csillagfényt követték. Köszönjük, hogy az áldott kis Jézus születését együtt örültetek velünk. A jó Isten odafönn az égben, ne feledkezzen el rólatok. Adjon nektek boldogsággal teljes életet. Isten gyermeki birgalmat közénk lehozott. Légy kis Jézus, szeretett királya, hozz békét és áldást sok magyar családra. Szent karácsony napján ne sírjon majd senki, töröld le a könnyet, szent szívedet tárd ki. Mi is téged kérünk, békességnek királya, epedve vár most rád híveidnek nyája. Térdve hullva kérünk, ím előtted esdve, boldog karácsonyt hozz a magyar nemzetre.
Készülő szegváriak. Az elmúlt hetekben megszokott módon most is szeretett vendégség várja önöket. A művelődési házban egy kis sütemény, egy kis testet melengető forradból tea és egy kis lelket melengető beszélgetés formájában áldott békés boldog karácsonyi ünnepeket kíván. Viszontlátásra!